Vannak pillanatok az életben, amelyek örökre emlékezetesek. Egy keresztelő, egy esküvő vagy egy különleges családi ünnep. Ezek a szép alkalmakhoz mutatok most nektek csodaszép kisfiú és kislányruhákat. Habos-babos kislányruhák, elegáns fiú szettek, ünnepi cipők, hajpántok és minden apró kiegészítő, hogy a nagy napon minden gyermek igazán tündökölhessen. Nálunk hatalmas választékból válogathattok, és szívből segítünk megtalálni a tökéletes szettet a legkülönlegesebb alkalmakra is. Akár egyetlen ruhát kerestek, akár teljes ünnepi összeállítást szeretnétek, egy helyen beszerezni, nálunk mindent megtaláltok. A ruhák mellé cipők, hajpántok, sapkák és számos gyönyörű kiegészítő közül válogathattok, hogy a megjelenés igazán tökéletes legyen. Számunkra a legnagyobb öröm, amikor látjuk a gyerekek ragyogó mosolyát, és tudjuk, hogy a különleges nap még szebb lehet a megfelelő öltözettel. Éppen ezért minden vásárlónkat szeretettel, türelemmel és személyre szabott segítséggel várjuk. Szeretettel várunk benneteket üzletünkbe, Kecskemét, Csányi út 1-3 szám alatt, vagy rendeljetek kényelmesen webshopunkról a www.tinidivat.hu.